Ráda csapjál rá, hülye! Ja, fasz meg! Ne zavard meg a játékban, koncentrál! Van órád? Na, mondd végig mit lépsz. Hogy te ki jössz? Jöjjön most. Te jössz. Ja. A B2-es a 4-es C-re. Az jó kezdés. Sa. Mat! De itt valaki, már rossáltam. Te fasz, az a futóútban milyen rák az? Aha. Na jó. Futó már milyen Ez rák? nem matad sokat, ez hova néz? Ez mi? Ez bástya. Bástya, Na, Az a királynőm. az nem a király. Nem, ez fehéren te vagyok. hülye, nem több azért szoknyája van? Fehér. Ez a királynő. Majd még meg is gondolja magát. Akkor védem a... Na jó. Na tudod mit, akkor lépjünk ki a izével. Megvédjük a királynőt. Hát ez nehéz lesz. Mixes, egy sakmatot, mixes. Korosztáskelés! Ha most meg kell vagyok! Na! Most engedte! Hát, hordják Roskán és Krisnán! Na, most mit csinál? Várjál, Parasztok! Végig vagytok parasztok! Még már szevasztok! Na! Hát hogy lehet így elrontani komolyan? Hát hogy döntésképtelen voltál! Neked komplexusod van. Nem csak Így ezsakulálsz, mi? igen, hamar magömlésem van. Na, hát most nézzetek már, mi a dolgot itt alatt? Hogy ő a Márkva. Ez egész jó alatt. Látom, de segítettem, hogy a röszkallő. Hát nem, hadd a röszkalláról.